Herman Otto Polihisztordíj 2014. László Ervin világhírű és világszerte ismert magyar gondolkodó, író, az utolsó polihisztorok egyike, aki maradandót alkotott a zeneművészet, az ökológia, a gazdasági tudományok és a tudományfilozófia területén egyaránt. A Párizsi Sorbonne Egyetem bölcsészeti és humanisztikai doktora, az ENSZ továbbképzési és kutatási intézetének egykori igazgatója, az UNESCO főigazgatójának egykori tanácsadója. Az MTA külső tagja, a Pécsi Tudományegyetem közgazdaságtudományi karának és természettudományi karának, valamint kanadai, finn és Egyesült Államok beli egyetemek díszdoktora. A Római Klub tagja, a Budapest Klub alapítója. Engem mindig az összekötetések érdekeltek, hogy mi és az, ami az embert emberré teszi, ami világot a világát teszi. Tehát az egész kontextusa a nagyobb összekötetések. Ezért kezdtem bele a rendszerfilozófiába, ezért aztán folytattam a különböző tudományágak, mindig azt kutatva, hogy hogy keletkezett az evolúció folyamán az ember, a világ, és ezek hogy vannak egymással összekötve. 89 könyv jelent meg László Ervin neve alatt. Műveit 24 nyelvre fordították le. Jelentős művei többek között a Tudatforradalma, a Meg tudod változtatni a világot és a Káoszpont. Legfontosabb témái a természet, a társadalom és a globális fenntarthatóság lehetőségei. Nagyon fontos ez a polihisztikus gondolkodás a mai világban. Azért, mert nagyon összekötött a világ. Nem lehet csak egyet dolgozni, anélkül, hogy az ember bele nem kapcsolódna, bele nem lépne rögtön abban, hogy hogy van ez a többivel egy hangban. Akkor tudunk csak jól olyan gondolatot a világnak adni, ami megmondja azt, hogy amivel én gondolkozok, amire én gondolok, amit én tudok, hogy viszonyul a többihez. A mai összekötetett világban bizony ilyen gondolkodás kell, mint a Herman Otto gondolkodása volt